Ez a Kívánságszolgálat, a heti TV kívánság műsora. Jó napot kívánok mindenkinek, a tehetik, tartsanak velünk az előttünk álló fél órában. Keressenek bennünket a legnagyobb közösségi portálon, videó megosztó oldalon is elérnek bennünket, valamint SMS-ben is üzenhetnek. Ezeket az elérhetőségeket a képernyő alján is olvashatják. Mára is hoztam egy napi gondolatot Paulo Coelho, brazil író tollából származik, és így szól: mindig valami jobbat keresünk, így elszalasztjuk életünk nagy lehetőségét. Elgondolkodtató sorok. Ifjabb Horváth Károly Gordonka művész lesz itt a vendégem a stúdióban. Nagyon sok mindenről fogunk beszélgetni, szerintem már csak ezért is érdemes lesz velünk tartani. Természetesen ezúttal is az önök kérései, üzenetei kapják a főszerepet, ezek közül nézzük is az elsőt. Németh Zoltán hűséges nézőnk Nemes Rádóról írt nekünk. Keresztlányaim a napokban ünneplik születésnapjukat, Ivett és Réka. Nagyon sok boldogságot és jó egészséget kíván nekik az egész család. A jó kívánságokhoz természetesen mi is csatlakozunk. Közreműködik a következő felvételen a Wolf Harmony Band, az egyik szerző Farkas Zsolt énekel. A dal címe Szép vagy rózsám. Szép vagy rózsám, mint a nap, a szívemben csak te vagy. Csókolom a csókra termett csöpp szádat. Boldogságom csak te vagy, mert karjaimban tartalak, s nem cserélnék senkivel a világon. Elj, amikor mulatok, kettőt, háromat megiszok, körülvesznek engem a jó barátok. A rózsámon tücskenő, de begyár lesz ez a nő, huncut lesz, mert húzatom a nózában. Édes rózsám, ülj inkább az ölembe, hagyd kacsítsak a gyönyörű szemedbe, mert szép vagy rózsám, mint a nap, a szívemben csak te vagy, csókolom a csókra termett csöpp nádat. Édes rózsám, ülj inkább az ölembe, hagyd kacsítsak a gyönyörű szemedbe, mert szép vagy rózsám, mint a nap, a szívemben csak te vagy, csókolom a csókra termett csöpp nádat. Azért rózsám simogat, karjai közt tartogat, mert másnaposan nem bírok én felkelni. Mondja nékem morcosan, most pihenjek le nyugodtan, s ne járjak el éjjelente mulatni. Hely, amikor mulatok, a véremmel nem bírok, de egész este csak te jársz az eszembe. Édes rózsám, mit tegyek? Meg nem csallak én téged, csak éjjelente húzatom a szólnába. Édes rózsám, ülj inkább az ölembe, hagyd kacsítsak a gyönyörű szemedbe, mert szép vagy rózsám, mint a nap, a szívemben csak te vagy, csókolom a csókra termett csöpszába. Hát édes rózsám, ülj inkább az ölembe, hagyd kacsítsak a gyönyörű szemedbe, mert szép vagy rózsám, mint a nap, a szívemben csak te vagy, csókolom a csókra termett csöpszába.
Ifjabb Horváth Károly Gordonka művész itt van velem a stúdióban, felvételeivel már több ízben találkozhattak itt a kívánságszolgálatban is. Most nagyon sok mindenről tudunk beszélgetni. Szervusz, nagyon sok szeretettel köszöntelek. Mindenek előtt a legfontosabb egy őszinte hogy vagy kérdés. Hát köszönöm szépen, most már jobban, hogy picit fellazított az ország ebből az állapotból. És így azokat a dolgokat nyáron most, akik elmaradtak ugye zenével kapcsolatban, most kezdjük pótolni. Egy picit szaladjunk vissza az időben, bár ez a néhány perc biztosan nem lesz elég arra, hogy felidézzük a teljes pályafutásodat, de annak idején hogyan tetted meg az első lépéseket, és gondolhatok itt akár a hangszer választásra is? Hát igen, ez egy érdekes dolog, mert ugye a hangszert azt nem én választottam, hanem édesapám az nagy bőgős, és nekem valahogy mindig az emlékeim szerint a hegedű volt az, ami elképzeltem volna. Édesapám bőgös, így valahogy a kettő között lett ez a megállapodás. Ugye ezt ugye kompromisszumnak, ha jól gondolom. De emlékeim szerint én úgy emlékszem, hogy akkoriban a Práter utcában laktunk, ugye oda jártam általános iskolában is, és apa egyik nap hazállított egy ilyen kisméretű, egy negyedes kis csellóval, és a kezembe adta, és akkor ő eldöntött, eljöttem végül is, hogy ez lesz az a hangszer, amit úgy megpróbálunk, és szerinte volt hozzá már akkor valami kis adottságom, vagy de valami. Te erre rögtön igen mondtál, rögtön elfogadtad a helyzetet, mert ugye ez előrevetítette, hogy te nem fogsz járni annyit focizni a többiekkel, nem lesz annyi szabadidőd, mert itt gyakorolni. Igen, ez viszont akkoriban nagyon-nagyon pörögtek az események, mert emlékszem, hogy körülbelül egy évi cselló tanulás után, és vagy a szüleim, vagy a tanárom benevezett az akkori Hágába indulunk, az volt a neve, 1991-ben volt egy hágai UNICEF verseny, amit én ugye megnyertem, és én kifizseltem Magyarországot Hágában a nemzetközi találkozón. Ez óriási dolog. Igen, bár ezzel vannak most egy picit így lassan, azért közel 30 éve volt, vannak fel a problémák, de ez egy másik sztori. Igen. Ez egy másik sztori. De a kérdésre a válasz, hogy nagyon bepörögtek az események, és igazából valahol ez tényleg, ahogy ez lenni szokott, hogy ez egy picit kimaradt az embernek az életéből, tehát a foci, a barátok, vagy ez egy picikét. Aztán utána később én azért ezt igyekeztem pótolni. De mondjuk akár utólag visszatekintve nyilván ilyenkor már károkoskodni, csináltál volna valamit másképpen? Nem. Tehát ez így azért helyes út volt. Én úgy érzem, hogy igen. Otthon rögtön büszkék voltak rád, mindenben támogattak, kicsit noszogattak, gondolom, hogy gyakorolj fiam, tanulj, mert legyen belőled valami. Igen. Egyébként a nemzetközi oldal még mennyire dominált, tehát mennyire volt lehetőséged akár gyökeret ereszteni bárhol, külföldön, vagy tanulmányokat ott folytatni például? Akkoriban, amit ugye említettem az UNICEF gála, az mivel ugye több ízben nem is fordult elő Magyarországon, akkor volt egy ilyen kezdeményezés, hogy magyarok is részt vettek ugye a világ összes országa közül, és ugye tehát kiküldték küldöttüket, tehát magyarul az UNICEF nagykövetüket. Igen. Ez nagyon befolyásolta az akkori, mit tudom én, tehát jövőképben az 5-6 évet, mert azért ez egy még akkori médiavilágban is ez egy nagyon húzóerő volt. Igen. Tehát ebből azért nyilván én is profitáltam, ugye a meghívások, a lehetőségek, de azért mások is gondolom, hogy azért jól el lehetett adni. Viszont nemzetközi szinten ugye például legutóbb 2018-ban volt egy 47 koncertes turné Kínában. De most mondhatnám végül is, hogy Németországban is nemzetközi szinten, mert ott meg ugye 3 évig tanultam Zeneakadémián. Tehát a tanulmányok is, koncertek is így emlékszinten így a nemzetközi szintre. De inkább azt mondanám, hogy ezek már koncert lehetőségek voltak. Vagy például mondhatnám Ausztráliát, amik azért elég távoli országok. Nem semmi, hogy milyen helyekre eljutottál. Neked ez rögtön működött, hogy alkalmazkodj ehhez a folyamatosan úton vagyok életmódhoz? Mert van, aki azért a saját ágyában szeret aludni, és a világért el nem mozdulna, nem hogy hosszabb távra, de még egy rövid úttól is óckodik. Hát maga az utazás része az egy szubjektív dolog, mert ugye azt valaki bírja, valaki nem bírja. Persze, meg világot jársz, tehát én abszolút a jó oldalát látnám, de ez nem evidens mindenkinek. Viszont voltak kellemetlen, most nyilván relatív, hogy mi a kellemetlen, de mondjuk olyan emlékeim, hogy mondjuk a Zeneakadémián, most azt mondom, hogy egy órakor, mit tudom, hogy csellóórám volt,
és fél kettőkor vagy két órakor, mit tudom, az MTV-ben igen. volt egy tévéfelvétel, és mondjuk a cellórát kellett lemondani. Igen, tehát igen. Voltak azért olyan necces dolgok, amik úgy picit azért hullottak. Zárásképpen picit tekintsünk előre a jövőbe. Tervek, elképzelések, vágyak? Hát vágyak az nyilván az, hogy a elkövetkezendő 30 évet is a zene mellett, ugye zenén belül is, ugye ebben a műfajban, a klasszikus zenében is ezen a hangszeren, aztán, hogy mit hoz az élet, az ás. Mostani lehetőségek az most a Szirom, tehát a Roma Szimfonikus Zenekarban szólistaként játszom, barátommal, a Batyi Róberttel, aki egyben a zenekarnak az alapítója is. Ezt a nevet nem kell gondolom bemutatni senki. Igen, ő azért ismert. Vele készülünk most nagyon sok koncertre, amik most kerülnek majd pótlásra igazából. Javaslom, tegyünk ide egy veszőt, gondolatjelet egy következő alkalommal, akár rövid időn belül is folytassuk majd ezt a beszélgetést. Köszönöm. Most pedig a Monti csárdással megyünk is tovább.
A Monti csárdást hallottuk ifjabb Horváth Károly előadásában, közreműködött Toki Balog Ernő és zenekara. Minden héten hétfőn, szerdán és pénteken 2:30-tól várom Önöket új adással itt a Heti TV képernyőjén. Az ismétlést vasárnap 13:15-től tekinthetik meg. Ekkor a heti három műsort egymás után megszakítás nélkül levetítjük. Tértől és időtől függetlenül visszanézhetik korábbi műsorainkat YouTube csatornánkon. Biztatom Önöket erre, iratkozzanak is fel, valamint a hetitv.com oldal alján is megtalálják. Tartalmas időtöltést kívánok! Folytassuk is egy újabb üzenettel. Tompos Viola Budapestről a saját kedvére kérte a következő dalt, nagy szeretettel küldjük. Pitti Katalin és Napsugár Anna következik, Soha nem mondd, hogy soha, a dal címe. Amúgy érzed, hogy nincs tovább, hogy vége, hogy soha többé nem süt rá a nap. S ha úgy érzed, hogy nem jutsz már a fényre, ez a gondolat majd végleg megszakad. Soha ne mondd, hogy soha, álljon itt egy újabb üzenet. Tárkonyi Ágot a Kaposváron szeretné meghallgatni a következő dalt, egyúttal szeretettel küldi barátnőinek, Eszternek és Dorkának. A felvétel címe Hello, Mudzsahid Zoltán énekel. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say that time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free.
I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million minds. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, seem to be home. Hello from the outside. At least I can see that I tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. But it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry, I hope that you're well. Did you ever make it out of that town when nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. So hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, hello from the outside. At least I can see that I tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. But it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore. Váradi Eszter Hódmezővásárhelyről írt nekünk, a következő dallal gratulál barátnőinek, Finta Mónikának és Kincses Magdának sikeres vizsgájukhoz. Mi szeretettel gratulálunk. A Hallelujával folytatjuk Komáromi Pisti énekel. Egy titkos akkord, mely a szívemben szól, Dávid lantja zsoltárokból, belőled indul, s hozzád visszatér. Ez sok-sok dal úgy felkavar, de mélyen zeny egy ősi hang, ne félj, hited elég,
a hosszú útra. Halleluja, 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 halleluja. Te ott vagy, hol a szeretet győz, hol kétejt bizonyosság elűz. Itt vagy, vélem, érzem szüntelen, mint fényajtónak kulcsukán, vagy billentyű a zongorán. S állok én a szívem lángra gyúlva. Halleluja, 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 halleluja. Ma is köszönöm az életet, s hogy napról napra több lehetek, hogy ajkamon oly tisztán cseng a szó. A megváltásra gondolok, s hogy karjaidba bújhatok, dicsőség néked, hála néked újra. Halleluja, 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 halleluja. Elérkeztünk mai műsorunk végéhez, legközelebb is változatlan szeretettel várom Önöket. Nagyon szép napot kívánok mindenkinek, vigyázzanak magukra, viszontlátásra!